20 kivételes fiatal tehetség. Ura a darabnak. 5 ország. Fantasztikus tehetség vagy, szereted a hangszered, és a hangszered is szeret téged? Egy közös nyelv, a zene. Jól, a szíved nekünk énekelt. Szólista leszel. Új zsűri. Megrikkadtál. Ez a zenéd ereje. Forradalmian új, merész vizuális világ. Hihetetlen. Nagyon élveztem. Új szabályok. A zsűri azonnal döntést hoz a párbajok után arról, hogy ki jut tovább a döntőbe. Olyan nehéz választani. Nagyon nehéz. Így van. A zsűriben a klasszikus zene nemzetközi kiválóságai foglalnak helyet. Még csak 11 éves. Szó szerint a hegedűn keresztül beszél hozzánk. Nagyon szeretem ezt a darabot. Igazi zenei utazás volt. 2 elődöntő, 2 részből álló döntő, és végül minden országból egyetlen győztes kerül ki. Tökéletes volt. Hibátlan győzelem. Ez egy nagyon bátor darabválasztás. Fantasztikus voltál. Ti vagytok a következő generáció. Ahogy mondani szokták, ez egy nagyon magabiztos előadás volt. Ez a Virtuózok 10. jubileumi évada. Jó estét mindenkinek! Üdvözöljük nézőinket ezen a valóban különleges estén. Rendkívüli pillanat ez, hiszen a Virtuózok nemzetközi klasszikus zenei tehetségkutató műsor idén a 10. évadba lép. Egy vadonatúj stúdióból jelentkezünk, amely az innovatív televíziós műsorgyártás élvonalát képviseli, és amely tökéletesen illeszkedik a műsor mottójához. Virtuózok, a klasszikus zene jövője, ahol fiatal művészek megcsillogtathatják tudásukat, és megmutatják, mit is jelent a szenvedély és a virtuózitás. Jól mondod, Ida. És meg kell mondjam, tudva, hogy hamarosan 2 hihetetlen elődöntőt láthatunk, én már nagyon izgulok. 20 ifjú művész áll készen arra, hogy színpadra lépjen előttünk. El sem tudom képzelni, milyen érzések kavaroghatnak most bennük. Bizonyára már izgatottan számolják a másodperceket a nagy pillanatig ezen a színpadon. Ez a színpad páratlan, hiszen a Virtuózok nem csak újszerűen és eredeti módon mutatja be a klasszikus zenét, hanem a zenei élmény látványvilágát is teljesen új dimenziókba emeli. Pontosan így van, hiszen tudjuk, hogy a világ legnívósabb műsoraiban a mögöttünk láthatóhoz hasonló látványvilág általában előre meg van tervezve, és nem változtatható. Itt azonban a Virtuózok korszerű stúdiójában valójában történelmet írunk. A 2 elődöntő alatt ugyanis egy kivételes, valós idejű vizuális élményt hoz létre számunkra a műfaj egyik igazi mestere. Ez a kreatív zseni pedig nem más, mint Katona Kati. Kati! Ez a lenyűgöző látványvilág kétségkívül segíti majd a fellépőket. Ám ettől még nem lesz könnyű a dolguk, hiszen tehetségüket egy rangos hazai és nemzetközi klasszikus zenei sztárokból álló zsűri előtt kell bizonyítaniuk. Ismerjük meg a Virtuózok 10. jubileumi évadának első elődöntőjének zsűriét. Keller András hegedűművész, karmester, a döntőadások zenei kíséretét adó Concerto Budapest főzeneigazgatója, Kossuth, Liszt Ferenc és Prima Primissima díjas, nemzetközileg elismert művész. Várdai István, Liszt Ferenc díjas magyar csellóművész, érdemes művész, karmester, zeneigazgató, tanár. Dímás, kazah énekes, zeneszerző, több hangszeres előadó, klasszikus és tradicionális kazah elemeket populárisan ötvöző zenéje világszerte sikeres. Albert Carreras jogász, kulturális szakember, a José Carreras Leukémia Alapítvány kuratóriumi tagja. Placido Domingo Jr., énekes, zeneszerző és producer, a Virtuózok főcímdalának szerzője, valamint a műsor visszatérő zsűri tagja.
Bogányi Gergely világhírű zongoraművész, zeneszerző, innovátor, a Magyar Művészeti Akadémia tagja, valamint a bogányi zongora megalkotója. Yino Wang, a kínai operaszínpad ragyogó szopránja, aki kifinomult technikájával és lélekig ható hangjával bűvöli el a világot. Kohán István, Tokióban élő magyar klarinétművész, zeneszerző, számos rangos díj nyertese, világszerte vállal fellépéseket és tanít is. Nagy örömmel üdvözlöm azokat az ismerős arcokat, akik már korábban is bizonyították elhivatottságukat a zenei kiválóság és a lélekhez szóló zene iránt. Plácido Domingo Jr., Dimás és Keller András. Üdv újra a műsorban! Jó estét! Köszönöm mindenkinek, hogy itt van, és bízom benne, hogy a közönséggel együtt számtalan felejthetetlen pillanatot élünk át ma este. De mielőtt belevágunk az első előadásba, vessünk egy gyors pillantást arra, mit tartogat a következő 3 hét számunkra. A 2 elődöntőben országonként 2 fiatal tehetség lép színpadra egymás után egy zenei párbaj keretében, melynek győztese tovább jut a nemzetközi döntőbe. A produkciók után a zsűritagok értékelik az előadásokat, majd a páros mindkét versenyzőjének fellépését követően titkos szavazással döntenek. A továbbjutó személye a párbajt követően azonnal kiderül. Az elődöntőkből a párbajok győztesei kvalifikálják magukat a döntőbe, ahol országuk másik továbbjutójával megmérkőznek, és végül kiderül, hogy ki lesz az adott ország győztese. És most kapcsoljunk a backstage-be, ahol a versenyzők izgatottan figyelik egymás előadásait. A hangulat itt felváltva lesz könnyed és vidám, majd feszült és izgalmakkal teli. Pietro, feltételezem, hogy most a műsor elején a hangulat még inkább könnyed. Nos, Ida, ezt nem könnyű megmondani, különösen, mivel itt állok az első 2 versenyzővel, Bencével és Gáspárral. És ez a 2 fiatalember fogja tulajdonképpen megnyitni a Virtuózok jubileumi évadát. Srácok, azon gondolkozom, hogy egy ilyen párbajban kinek jobb? Aki elsőként vagy aki másodikként lép színpadra? Szerintem mindkettő nagyon izgalmas. Mármint izgulni a másikért, hogy hogyan játszik. Ha másodikként játszanék és szurkolnék az elsőnek, az megint másfajta izgalom. És persze elsőként játszani, úgy értem, ebben hatalmas versenyben elsőnek lenni nagy teher, de ugyanakkor jó érzés is. Bence, te mit gondolsz? Szerintem sokkal jobb, hogy valaki elsőnek lép színpadra, mert hamar túlesik rajta, és nem kell annyit izgulnom, mint például, ha utolsó lennék. Nos, Bence, gyakorlatilag te nyitod meg a Virtuózok nemzetközi versenyének jubileumi 10. évadát. De mielőtt sor kerülne nagy bemutatkozásodra a színpadon, ismerjünk meg téged egy kicsit közelebbről. Szervusz, Bence. Üdvözöllek, örülök. Hello, sziasztok. Örülök, hogy csüccsenjetek le. Csakvári Bence vagyok, 13 éves, és Felvidékről, Ipolyságról érkeztem. 3-4 éve kezdtem el furuján tanulni, és 2 éve kezdtem komolyabban venni az egészet, hogy versenyekre és felépésekre járok. Hogy gratuláljak neked a válogató nyújtott teljesítményedhez. Teljesen le volt nyűgözve a zsűri, és gratulálok, hogy tovább jutottál. Köszönöm. Bencét egy egészen különleges képességekkel rendelkező kisfiúnak ismertem meg. Úgy gondolom, hogy egy nagyon nagy reménysége lehet ő a zenész társadalomnak. Te, mint anyuka, hogy tudsz segíteni a Bencének a szakmai fejlődésében? Megteszünk mindent az egész család azért, hogy tanulhasson. Versenyekre elkísérjük, megoldjuk, hogy részt tudjon venni a tanárnőjével együtt. Amikor Bence 1,5-2 éves volt egy kis játékfafurujája, mivel nagyon szeretett játszani, és akkor láttuk, hogy ezen a pályán támogatni kell, és zenét kell tanulnia. Azt próbált ki, hogy a félkottáson egy picit vedd vissza a dinamikát, és utána nyisd meg, hogy oda törekedjen ez az egész. Ott az egy pici hangsúlyt is tegyél. A fellépésen képviselni tudok egyszerre 2 nemzetet is, és meg szeretném mutatni magamat, bizonyítani szeretnék saját magamnak is, és a zsűrinek is.
Szia, Bence! Szia, üdvözöllek a Virtuózok színpadán. Gyere ide, itt van a helyed a színpad közepén. Te vagy ma este az első. Szóval, hogy tetszik a színpad, minden rendben van? Vagy változtassunk valamit a kedvedért? Nagyon jó ez a színpad és a stúdió, még sohasem voltam ilyenben. Minden a legnagyobb rendben lesz, és én végig itt leszek. Most pedig átadlak a fantasztikus zsűrinek, mert van néhány kérdésük hozzád. Inuo. Hello, Bence! Említetted, hogy gyerekkorodban kaptál egy fából készült játékfuruját. Amikor kicsi voltam, ilyen 2-3 éves, nagyon sokat jártunk a nagyszüleimhez, és rengeteg hangszerjük volt, ilyen fahangszerjük, és nagyon szerettem már azokon is játszani, és valamiért mindig a furuja volt a kedvencem, és amikor nagyobb lettem, eldöntöttem, hogy szeretnék zeneiskolába járni. Látom, hogy a zsűri alig várja, hogy halljon téged játszani. És hogy őszinte legyek én is. Sok sikert, nagyon ügyes leszel. Hölgyeim és uraim, egy különleges darabot fogunk hallani. Peter Durás, Szlavik. A műben a népzenei hagyomány és a modern zenei világ harmóniája elevenedik meg Csákvári Bence tolmácsolásában. Hűha! Nagyon jó. Bravo! Ez csodálatos volt. Úgy éreztem, hogy a furuját hangja betöltötte ezt a hatalmas stúdiót, és minden részletében életre keltetted a teret. Csodálatos. Hogy érzed magad? Nagyon jól érzem magam, hogy túlestem rajta. Szerintem nagyon jól sikerült. Nagyon-nagyon jól sikerült. Őszintén mondhatom, nagyon boldog vagyok, hogy hallhattam és láthattam az előadásodat. Már alig várom, hogy megtudjam, mit gondol róla a zsűri. Inuo, te hogy érezted, mennyi szenvedély volt Bence játékában? Valóban át tudtam érezni a szenvedélyedet, Bence. És egyszerűen lenyűgöző volt az előadásod. Nagyon-nagyon tetszett, különösen ahogy a crescendót csináltad. És minden hang olyan tiszta és olyan szép volt. Így van, köszönjük szépen. István, mennyire érezted hitelesnek az előadás különböző zenei árnyalatai? Bence, először is lenyűgöztél. Hatalmas élmény volt. Igazán elképesztő előadás. Szép darabot választottál. Ugyanakkor könnyen unalmassá is válhatott volna, mivel mindvégig ugyanaz a motívum ismétlődik. De te mégis képes voltál arra, hogy ezekkel a nagyon hasonló motívumokkal egy kerek történetet mesélj el. Az apróságok, a dinamikai különbségek mindent megváltoztattak. Nagyon természetes volt, és ezt nagyon kevesen tudják megcsinálni. Szóval ez tényleg nagyon
nagyon szép volt. Csodálatos. Nagyon kíváncsi vagyok, mit gondol Placido erről az előadásról. Először is azt szeretném megjegyezni, hogy szinte mindannyian találkozunk a furujával gyerekkorunkban, és kipróbáljuk, milyen rajta játszani. De a furuja technikája valóban nagyon-nagyon nehéz. Az ujjak megfelelő összehangoltsága rendkívül lényeges, hogy elkerüljük azokat a bizonyos kis félrecsúszó hangokat, azokat a kellemetlen sípolásokat. Szóval Bence, gratulálok, fantasztikus voltál. A dinamikát tökéletes volt, és tényleg nagyon élveztem. Csodálatos volt. Bravo, bravo, és még egyszer bravo. Köszönjük szépen, Bence. Itt jön, Bence! Fantasztikus voltál. Nos, Bence, az előadásod fantasztikus volt. Gratulálok. Gáspár, most te következel. Másodszor vagy itt a virtuózokban, és másodikként lépsz fel. Sok sikert kívánok. Nagyon köszönöm, köszönöm. Kelemen Gáspár vagyok, 16 éves és Budapesten születtem. Volt szerencsém zenész családban születni, már dédnagyapám egy nagyon híres cigányprimás volt még annak idején. Szüleim meg hegedűművészek, Kelemen Barnabás és Kokas Katalin. Így amióta felnőttem, mindig körülöttem volt a zene, és ez egy nagy áldás volt nekem. Jó, néni. Szervusz, Gazsikám! Szervusz, örömmel látlak. Jól látni. Hi, nice to see you again. 4 évesen kezdtem el hegedülni Ásni Sziléva néninél. Majdnem 10 évig tanultam vele a legelején. Hogyha ő nem lenne, akkor most nagyon nagy valószínűséggel nem lehetnék itt. Én nagyon boldog vagyok ettől, hogy a középdöntébe bekerültél, mert hát minden régi szép emlék felidéződött, amit együtt töltöttünk, és hát kíváncsi vagyok, hogy... Belejátszhatnánk egy kicsit? Nagy örömmel hallgatnám, igen. Legutóbb a második virtuózóban 2016-ban voltam itt 8 évesen. Az volt az egyik legelső nagyobb verseny, amire készültem, és ez egy nagyon nagy buzítás volt nekem akkor is, és most is az. Adjál, vonott rá! Nagyon, még egyszer, tedd meg, és a bal kezeddel nagyon fogd meg a negyedik ujjadat annyira, hogy fájjon. Tehát akkor lesz jó. Az lesz. Gyönyörű. Nekem minden verseny és fellépés is egy lépcső. Pont ez a verseny is nekem egy ilyen. Az, hogy én még több nézőnek tudjak élményt nyújtani, az egy nagyon inspiráló motiváció. Hello, Gáspár! Szia! Üdv újra a virtuózók színpadán! Szia, Gáspár! Mesélnél nekünk néhány szóban arról, hogyan fejlődtél művészként azóta, hogy legutóbb itt jártál? A virtuózok volt az egyik első nagy versenyem. Azóta részt vettem más, hazai és nemzetközi versenyeken is. Jelenleg a londoni Menuhin iskolában tanulok, ahol rengeteg tapasztalattal gazdagodtam az elmúlt 2 évben, és ezek a dolgok nagy hatással vannak az életemre. Te egy igazi zenész családból származol. A szüleid világhírű zenészek. Mik az elvárásaid? Igyekszem ezt a versenyt a javamra fordítani, és azt szeretném, hogy inspiráljon, hogy még jobb legyek. Azt hiszem, mindannyian alig várjuk már. Most pedig következzen egy igazán virtuóz és elegáns darab. A hegedű irodalom egyik valódi remek műve következik. Kérem, köszöntsék Kelemen Gáspárt!
Wow! Ez lenyűgöző volt. Bravo! Bravo, Gáspár! Én is állva tapsolok. Mindenki állva tapsol neked, ami azt jelenti, hogy kivételes vagy. Mindenkit magával ragadott a játékod. András, te voltál az első, aki felállva tapsolt. Hogy tetszett az előadás? Ez az egyik legnehezebb darab a romantikus repertoárban. Szabadság és egyéniség sugárzott az előadásodból. Nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy itt lehettem, és átélhettem ezt a felejthetetlen élményt. Köszönöm, Gáspár. Köszönöm szépen. Nagyszerű volt. Albert Carreras? Gratulálok, Gáspár! Megmutattad nekünk, hogy nagyon alaposan felkészültél, és rengeteget dolgoztál ezen a darabon. Erről egyetlen szó jut eszembe, a fegyelem. Ahhoz, hogy egy ifjú zenész egyben profi művész legyen, a fegyelem elengedhetetlen. Köszönöm szépen, köszönöm. Csodálatos szavak, micsoda bókok. Dimás, azt hiszem, te voltál a második, aki felállt, éppen András után, ha jól emlékszem. Te hogy érezted magad Gáspár előadása közben? Nagyon tetszett. A játékod igazán elegáns és kifinomult volt. Köszönöm. Köszönöm szépen. Remélem, a legjobbak közé fogsz tartozni a jövőben. Köszönöm. Kifinomult, elegáns játék, teljesen egyetértek. István, mit tanácsolnál egy ilyen fiatal, ám már is ennyire kiforrott tehetségnek? Természetesen nagyszerű volt az előadásod. Ami számomra különösen élvezetes volt benne, hogy bár ez az egyik legnehezebb darab, amit hegedűre írtak, mégsem éreztem azt, hogy a nehézsége ólomként nehezedett volna rám. Tudod, néha előfordul, hogy szinte lebénítja az embert a nehézségektől való félelem. És ami még nagyon tetszett, hogy nem próbáltad túljátszani ezt a hatalmas akusztikai teret. Nem erőltetted túl a hangszeredet. Így a hangzás gyönyörűen ki tudott nyílni. Ez komoly képességekre van. További sok sikert kívánok neked. Köszönöm szépen.
Csodálatos értékelések, még egyszer gratulálok, most pedig csatlakozzunk a többiekhez a váróban. Rendben. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Kedves zsűritagok, elérkezett a pillanat. Ma este először döntést kell hoznotok. Most adunk egy kis időt, hogy átgondoljátok, mit láttatok és hallottatok, majd meghozzátok az este első döntését. Kiderül, hogy a két tehetséges magyar versenyző közül ki jut tovább a döntőbe. Bence, Gáspár rengeteg fantasztikus dicséretet és elismerést kapott, de te is hasonlóan nagyszerű visszajelzéseket kaptál. Mit gondolsz, milyenek az esélyeid, hogy megnyerd ezt a párbajt? Hát gyönyörűen játszott Gáspár, és remélem, hogy sikerül nekem tovább jutnom, de annak is örülnék, hogyha ő is tovább jutna, mert megérdemli, nagyon megérdemli. Kérlek, az előttetek lévő tableteken jelezzétek, hogy kit látnátok szívesebben a döntőben. És ne feledjétek, ne mutassátok meg egymásnak, hogy kit választotok, mert ha egyszer döntöttetek, már nincs lehetőség változtatni. Kedves zsűritagok, köszönjük szépen, hogy leadtátok szavazataitokat, és meghoztátok a döntést. Most pedig színpadra szólítom a versenyzőinket. Üdv újra itt! Hát, itt vagyunk újra, Ida. Örülök, hogy visszatértünk. Bence, Gáspár. A zsűri meghozta a döntést. Fiúk, ez egy hihetetlenül izgalmas nyitópárbaj volt. Ebben mindannyian egyetértünk. Mindketten kiemelkedő teljesítményt mutattatok. Mindketten valami különlegeset hoztatok erre a színpadra, de mivel ez egy verseny, csak egyikőtök juthat tovább a döntőbe. A Virtuózók 10. jubileumi évadának első elődöntőjéből továbbjutó versenyző, aki a döntőben Magyarországot képviseli, nem más, mint... Gáspár. Gratulálok, Gáspár. Köszönöm. Gratulálok, Gáspár. Bence, egyszerűen csodálatos voltál. Sok sikert kívánunk mindenhez. Bence, bravo! Gratulálunk első két versenyzőnknek. És találkozunk a döntőben. Még egyszer gratulálok, bravo! Köszönöm. Gratulálok, srácok. Nagyon köszönjük. Most, hogy megvannak az első döntőseink, azt hiszem érdemes beszélni arról, mi vár a végső győztesre ebben a versenyben. Most pedig nézzük meg, hogy a győzteseknek a felejthetetlen élményeken túl milyen további nyereményekben lesz részük a döntőben. A 100 000 eurós értékű összdíjazású versenyen jelentős pénzdíjak is gazdára találnak. Többek között Jelena Dudocskin zsűritag felajánlásából a győztesek fejenként bruttó 5000 eurót nyernek. Emellett a versenyzők különleges koncertlehetőségeket kapnak a zsűritagok, az Il Divo énekegyüttes és a Virtuózok felajánlásából. A Magyar Televízió különdíjasai pedig a Magyar Rádió szimfonikus zenekarával adhatnak koncertet. Itt állok a következő két versenyzővel, akik Szlovéniát képviselik a Virtuózok 10. évadának első elődöntőjében. Ők Lukas és Leonard. Sziasztok, fiúk! Lukas, te vagy az első fellépő a második fordulóban. De mielőtt színpadra szólítanánk, szeretnénk Lukast kicsit közelebbről megismerni. Most próbád lesz, ugye? Így van. Felkészültél? Természetesen. Melyikre? Mindre. Mindig ezt mondod. Igen, de ezúttal tényleg. A tónusgyakorlat? Tényleg mindre. A díszítés? Talán. A nevem Lukas Grom, 15 éves vagyok. Volázom és Grazban tanulok zenét.
Szia! Szia, Lucas. Szia, Lucas! Szilvána vagyok, ma én leszek a mentorod. Örülök, hogy találkoztunk. Örvendek. Natasha vagyok, Lucas édesanyja. A zene mindig velem volt, már egészen kicsi korom óta. Alapvetően klasszikus zenén nőttem fel. Míg mások Justin Biebert vagy Britney Spears-t hallgattak fiatalkorukban, én Mateusz Zupánt, Denis Burjakovot és James Galloway-t bálványoztam. 7 éves koromban vették meg nekem a szüleim az első fuvalámat, és azóta sem hagytam fel vele. Szenvedélyesen szeretem, szerintem ez a legszebb hangszer a világon. Nagyon jó a technikád. Csodálatosan játszod a gyors részeket. Esetleg egy apró javaslat. Próbálj meg dinamikai kontrasztokat vinni a középső részbe. Számomra azért fontos ez a verseny, mert értékes visszajelzést kapok a zsűritől. Valamint az egész világ láthat engem egy ilyen nagy színpadon játszani, ami nagyon izgalmas számomra. A színpadon Lucas Graham. Szia, nagyon örülünk, hogy itt vagy. És a fuvolád is, persze. Persze. Lássuk, van-e a zsűrinek kérdése hozzád? Lucas, nagyon jól látni téged ezen a színpadon. A kisfilmedben beszélsz arról, hogy mit jelent számodra a színpadon állni. Látszik, hogy igazán élvezed, amikor magaddal viheted a közönséget egy utazásra. Mondd el nekünk, hogy ma milyen világba, milyen útra szeretnél magaddal vinni minket. Remélem, sikerül majd mindenkit oda elrepítenem, ahová csak szeretné. Ez a célom. De nekem is fontos, hogy én magam is átélhessek egy zenei utazást. Rendben, köszönöm. Nagyszerű. Micsoda diplomatikus válasz. Mindenkit oda, ahová csak szeretné. Induljunk tehát, készen állsz? Igen. Most pedig egy igazán különleges darab következik, amely a mitológia varázslatos világába repít bennünket. Jules Mouquet, La Flûte de Pas harmadik tétele hamarosan felidézi Pán és a nimfák alakját a pásztorfuvola finom játékával és a természet szépségével. És a színpadon nem más, mint Lucas Graham. Ahogy Lucast figyeled, szerinted mi az ő legnagyobb erőssége? Szerintem igazán élvezi a zenét. És eddig hogyan értékel? Felfedeztél valamilyen hibát, vagy hibátlan volt? Szerintem nagyon jó volt.
Mintha egy mesébe csöppentünk volna. Bravo, bravo! Azt hiszem, kemény versenytárs lesz. Lukász! Rohanok, amilyen gyorsan csak tudok. Ez csodálatos volt. Egészen messzire sikerült elrepítened engem. Gyorsan vissza kellett térnem a valóságba. Te hogy érzed magad? Remekül. Köszönöm. És egy 1-től 10-ig terjedő skálán? 10. 10. Tetszik, lenyűgöző. Nagyon szerény srác. Igen, így illik, nem? Mert ez legalább 12. István, halljuk a te véleményedet. Te hol jártál mesebeli helyeken? Abszolút, ez nem is kérdés. Lukász, először is hadd mondjam el, hogy még most 35 évesen sem vagyok biztos benne, hogy képes lennék ilyen tökéletes, kifinomult előadásra. Szóval hatalmas gratuláció érte. Köszönöm. Tényleg. Az előadásod a legmagasabb szinten van. Mindened megvan. Innentől kezdve tartsd észben és vedd komolyan, hogy te szólóművész leszel. Ez már nem csak terv, belőled szólista lesz. És képes is vagy rá. Köszönöm. Köszönöm. Plácido? Először is, Lukász, gratulálok. Nem vagyok szakértője a fuvolának, de nagyon szépen szólt. Hibátlanul és határozottan. Úgy tűnt, igazán élvezed. De mindenek előtt megemlítendő, hogy a hangszer a részed. Látszik rajtad, hogy valóban örömödet leled a játékban. Sehol nem éreztem, hogy ideges lennél, és imádom, ahogy játszol ezen a hangszeren. Gratulálok. Nagyon kedves szavak. András, mit mondasz a technikájáról? Szerintem technikailag teljesen hibátlan és nagyszerű volt. Nagyon élveztem a játékot széles dinamikai skáláját. Élveztem a játékot folytonosságát és eleganciáját. Örömmel töltött el. Köszönöm. Köszönöm. Gratulálok, csatlakozz a többiekhez a színfalak mögött Pietróval, és hamarosan találkozunk. Köszönöm szépen. Bravo! És itt jön Lukász. Gratulálok a fellépésedhez. Most egy kicsit pihenhetsz, mert pár perc múlva Leonardot küldjük a színpadra. Leonard, készen az, hogy színpadra állj? Igen, készen állok. Rendben. Nos, akkor sok sikert a fellépésedhez. Köszönöm. Sok sikert. Köszönöm. Amíg Leonard készülődik, használjuk ki az időt, hogy őt is jobban megismerjük. Most bemelegítek. Jól érzem magamat. Csak lazuljál. Kezdem a próbát. Most bemelegítek. A nevem Leonard Kubal. 20 éves vagyok, és Szerbiában, Újvidéken tanulok zongorázni. Ebben a versenyben Szlovéniát fogom képviselni. A barátnőm is zenész. Szeretem, hogy itt van, mert megnyugtat és mindig támogat engem. Bravo! Szia, Leonard! Szia, Katerina!
Minden fellépéskor próbálok kapcsolódni a darab lényegéhez. És amikor játszom, egyszerűen átadom magam a zenének, és ennyi. Leonard, ez az első virtuózok versenye. Szerintem Liszt csodálatos választás erre a versenyre. Megmutathatod, hogy kiváló technikád van, hogy érzed a zenét. Igen, nagyon nehéz, de élvezem. Nagyon élvezed. Igen. Mielőtt színpadra lépnék, imádkozni szoktam, mert megnyugtat és önbizalmat ad nekem. Leonard, örülök, hogy itt látlak. Kivel érkeztél Magyarországra? A barátnőmmel és a tanárommal jöttem. Azért kérdezem, mert láttalak a barátnőddel, és szépek voltatok. Játszik valamilyen hangszeren? Igen, orgonán játszik. Igen, tényleg? Igen. Szoktatok együtt játszani? Igen, néha igen. Tényleg? Igen. Csak óvatosan, vigyázz magadra. Rendben. Miért? Most a munkára kell koncentrálnod, a fejlődésedre. Még túl fiatal vagy. Ráérsz még a nőkkel. Démás! Még csak 20 éves, nem áll. Ez egy jó kor, és ő egy komoly ember. Na jó, csak vicceltem. Nem gondoltam komolyan. Rendben, akkor lépjünk tovább. Készen állsz? Igen. Rendben. Hölgyeim és uraim, most egy igazi remek művet fogunk hallani. Liszt Ferenc csodálatos Mazeppáját. A mű a szabadságvágy és az ezzel járó küzdelem szimbóluma. Készüljenek fel, mert Liszt virtuóz zongoraműve egészen biztosan mindannyiukat elvarázsol majd. A színpad a tiéd. Köszönöm. Ismered a darabot? A Mazeppát? Igen. Nehéz, nem könnyű játszani, ugye? Nagyon nehéz. Rendben, lássuk, hogy birkózik meg vele. Még a kezeit is folyamatosan kereszteznie kell. Ugye együtt érzel? Igen. Ez egy rendkívül nehéz darab, és nagy bátorság kell ahhoz, hogy a zsűri előtt vállalja az előadását.
Bravo! Ez nehéz lesz. Nehéz lesz. Kérdezzük meg a zsűri tagjainkat az előadásról, amely biztos vagyok benne, hogy mély benyomást tett rájuk. Dimás, mit érzel most a produkció után? Leonard, gratulálok! Ez az előadás méltóképpen képviselte a romantika világát. Sikerült átadnod minden érzést. Mégis több művészi kifejező erőre lenne szükséged. Talán gyakorolhatnál egy kicsit a tükör előtt. De a mai előadásod lenyűgöző volt. Nagyszerű volt. De úgy érzem, hogy ennél sokkal többre is képes vagy. Köszönöm. Köszönöm. Gergely? Nagyon szép volt. Talán egy kicsit túl szép is. És technikailag is nagyon rendben volt. Talán túlzottan is. Ennél a darabnál például, és más esetekben is, néha igenis szükséges és érdemes kockáztatnod, hogy igazán megmutasd a mögöttes üzenetet, azt a lehengerlő erőt, ami a zenében rejlik. Technikailag pedig csak egy kis tanácsként mondom, figyelj a középső szólam új rendjére, amit Liszt maga is jelölt. Ezt ne felejtsd el, mert nem úgy csináltad, de lehet, hogy érdemes lenne így játszanod, mert adhatna neki egy kis plusz erőt. Ezt hogy érted pontosan? Mire gondolsz? Megmutatom. Kérlek, mutasd meg! De tényleg. Igen, szeretem, ha történik valami. Lássuk, hogy Gratulálok. mi lesz ebből. Mert például tudod, így könnyű játszani. Ezekről beszélek. Szóval vállalj némi kockázatot. Nem számít, ha... Mert egyébként túl békés. Túlzottan rendben van. Ez csodálatos. Gratulálok. Gratulálok. Köszönöm. Amikor először azt mondta Gergely, hogy ez túl szép lett, akkor úgy éreztem, hogy jaj, van, akinek sosem lehet megfelelni. Vagy nem elég szép, vagy nem túl szép, ugye? De most már értem. Ezért jönnek ezek a fiatal tehetségek a virtuózokba, hogy ilyen tanácsokat kapjanak, nem? Akkor hát, Plácido, te mit gondolsz? Te is szeretnéd a zongorán megmutatni? Nyilvánvalóan nem vagyok olyan jó zongorista, de legalább annyit tudok, hogy Liszt Ferenc volt a világ legjobb zongoristája, és hogy sok híres zeneszerző vele mutatta be először a műveit. És igazából csak azt tudom mondani, hogy természetesen egyetértek mindazzal, ami eddig elhangzott, és amit láttunk. És hát persze gratulálok. Csak így tovább, és mindig tedd bele a szíved, lelked, hisz szerintem a világ legjobb zongoristájának a műveivel foglalkozol. Nem könnyű feladat. Tudom, hogy ez nagyon magas mérce, de hát őt tartják a világ legjobb zongoristájának. Te pedig az ő műveit játszod. Igen, és ez az egyik legnehezebb darabja, igaz, ha jól tudom? Határozottan igen. Technikai szempontból is. Igen, nagyon köszönjük. Leonard Kubalt hallhatták a színpadon Szlovéniából. Gratulálunk! Lehetséges, hogy ez most egy kicsit negatívan hangzott, de ne felejtsük el, hogy mindez nagyon-nagyon magas szintű kritika volt. Eljött az idő, hogy meghozzátok a döntést és szavazzatok. Kedves zsűritagok, nagyon köszönjük a szavazatokat. Most pedig szeretném a színpadra szólítani a két szlovén versenyzőt, Pietroval együtt természetesen. Szia, Ida! Szia, jó újra látni téged! Igen, jó visszatérni. Elérkeztünk az este második drámai pillanatához. A zsűri döntése alapján derül ki, hogy ki jut tovább a döntőbe, és ki folytathatja ezt a rendkívüli kalandot a virtuózokkal.
És most kiderül, hogy a Virtuózok nemzetközi 10. évadának második párbajából ki az a versenyző, aki tovább jut a döntőbe, és Szlovéniát képviselheti. Ő pedig nem más, mint... Lukasz! Gratulálok, Lukasz! És természetesen gratulálunk Leonardnak is. Így van. Lenyűgöző voltál. Bebizonyítottátok, hogy mindketten megérdemlitek, hogy itt legyetek ezen a színpadon. Szóval most Lukasz jutott a döntőbe. De ne aggódjatok, ebből a műsorból senki sem távozik üres kézzel. Később találkozunk, fiúk. Ez a taps nektek szól. Szerintem mindenkinek jól fog esni most egy kis szünet, hogy ráhangolódjunk a még hátralévő 3 ország versenyzőinek előadására. Így van. Montenegró, Szerbia és Ausztria tehetséges fiatal zenészei még hátra vannak, de ígérjük, hogy nem kell sokáig várni rájuk. A Virtuózok 10. jubileumi évadának első elődöntője hamarosan folytatódik. Ismét itt vagyunk, és következik a mai este harmadik országa, ami nem más, mint Ausztria. És itt van velem 2 rendkívül tehetséges és nagyon fiatal művész, Dylan és Rafael. Sziasztok, fiúk, hogy vagytok? Nagyon jól. Örülünk, hogy itt vagytok. Mindketten nagyon fiatalok vagytok, de van egy apró különbség. Bár még nagyon fiatal vagy, Dylan, már is életedben először a tévében szerepelsz, jól mondom? Igen, így van. Érzel emiatt különbséget izgalom vagy idegesség tekintetében? Igen, nagyon izgatott vagyok, és az is nagyszerű élmény, hogy minden kamera rám irány. Sok sikert a fellépésedhez. Most mehetsz is a színpadra. Köszönöm. Szívesen. És amíg Dylan érkezik és csatlakozik Idához és a zsűrihez, lássuk a kis filmjét. A nevem Dylan Russell. 12 éves vagyok, és a zene szinten mindig is része volt az életemnek. Mert az anyukám sokat zongorázott, amikor még kisbaba voltam. És azt hiszem, ez sokat adott nekem. Sziasztok! Szia Dylan, hogy vagy? Nagyszerűen. Szia! Hello! Örülök, hogy látlak. Igen, én is örülök, hogy látlak. Szívincs Alexander vagyok, 21 éves, és most itt a Virtuózoknál a Dylan mentora vagyok. Igen, szóval Dylan, kérlek, mesélj, szeretnél játszani? Igen, nagyon szeretnék. 5 éves koromban kezdtem el csellózni. Imádok csellózni, nagyon boldoggá tesz. És egyszerűen imádom a cselló hangját, és azt, ahogyan megszólal. Dylan, szerintem sokkal többet várj itt, hogy... Várj, megmutathatom? Igen, persze. Sokkal tovább várhatsz. Itt. Ez már egy másik karakter. Olyan, mintha sokkal sötétebb lenne. Valahová mész, de nem tudod hová. Szerintem ilyen érzésre van itt szükség. A legnagyobb közönség, amely előtt felléptem, talán 600 ember volt. A Virtuózok számomra más, mert ez a tévében lesz. Szóval ez egy új dolog nekem, és nagyon várom. Az álmom, ha felnövök, az az, hogy szólista legyek. Nagyon szeretnék szólóművész lenni. Azt hiszem, ez a verseny segített ebben, mert sok új, nagyszerű emberrel találkozom, és sokat tanulhatok majd belőle. Szia, Dylan! Üdvözlünk a Virtuózok színpadán! Nagyszerű, hogy itt vagy. Kérlek, helyezkedj el itt a barátoddal, a csellóval. Hallottam, hogy nagyon örülsz, hogy itt lehetsz ebben a stúdióban. Igen, nagyszerű érzés. Szeretsz kamera előtt lenni? Igen, nagyon élvezem. Talán fontolóra kellene venned, hogy a tévében dolgozz. Talán. Velem együtt esetleg. Na. Szeretnéd? Rendben. Pietro, bemutatom az új műsorvezető társamat. Jaj, ne, ezt nem engedhetem. Legyél műsorvezető velem, és mindjárt megkérdezhetjük a zsűrit, mit gondolnak a fellépésedről. 3, 2, 1, csapó. Kedves zsűritagok, szeretnétek, hogy kérdezgesselek titeket? Hűha! Nagyon szívesen.
Szia, Dile, hogy vagy? Nagyon jól vagyok, köszönöm. Egy David Popper darabot hoztál nekünk. Így van. Mit szeretsz benne? Nagyon szeretem ezt a darabot, mert igazán élvezetes játszani. Ráadásul úgy gondoltam, hogy jó ötlet lenne Magyarországon eljátszani, mert a címe Magyar Rapszódia. Nagyon várjuk, hogy hallhassuk. Hölgyeim és uraim, most társműsorvezetőm egy elbűvölő darabot fog bemutatni, amely tökéletesen képviseli a magyar zenei örökség gazdagságát és szenvedélyét. A színpad a tiéd. Köszönöm. Sok szerencsét! Olyan a produkciója, amilyenre számítottál? Még annál is jobb. Felülmúlta a várakozásaimat. Felülmúlja az elképzeléseit is? Bizony. Most miközben hallgatod, mi jár a fejedben? Teljesen belemerültem. Olyan jól játszik.
Bravo! Ez lenyűgöző volt. Igen, igen. Dylan, gratulálok! Köszönöm. Nagyon jó voltál, elképesztő. Köszönöm. István, milyennek találtad a produkciót? Én teljesen elfogult vagyok Dylan. Nagyon tetszett, és szerintem tényleg tehetséges. Olyan ösztönös természetességgel játszik. Nagyon ügyes voltál. Bravo! Köszönöm. Albert, mi a véleményed az érzelmekről? Magukkal ragadtak? Természetesen. Az előadásod csodálatos volt, és ahogyan kifejezted az érzelmeidet, az nekem igazán átjött, és ez csodálatos. Azt is el kell mondanom, hogy nagyon szép darabot választottál. Nagyon jó választás volt, hogy Poppert játszottál nekünk, különösen itt Budapesten. Igazán intelligens döntés volt, és szerintem nagyon fontos odafigyelni arra, hogy mindig a megfelelő darabot válasszuk egy koncertre, és te ezt jól csináltad, bravo. Köszönöm. Hadd tegyek fel egy kérdést, ha szabad. Klasszikus cellistaként szeretnéd folytatni? Vagy inkább több műfajban játszanál, mint például Hauser? Jelenleg azt mondanám, hogy inkább klasszikus zenész lennék. Azért kérdezem, mert Hauserre emlékeztetsz kicsiben. Hauser's son, you know. Ugyanazt a szenvedélyt és érzelmi mélységet látom. Fantasztikus volt. Bravo! Köszönöm szépen. Dylan, remélem lesz lehetőséget találkozni Hauserrel és beszélgetni vele. Majd meglátjuk, vajon ő is észreveszi-e benned a hasonlóságot, amit Dimas lát. De nagyon remélem, hogy lesz még alkalmunk együtt is vezetni valamilyen műsort. Rendben, megegyeztünk, megígéred? Jól van, akkor hamarosan találkozunk. Köszönöm szépen! A nevem Rafael Blues, 17 éves vagyok, és Ausztriát képviselem a versenyen. Szia! Szia, Rafael! Hogy vagy? Hogy vagy? Jól, nagyszerűen érzem magam. Mindjárt megmutatom itt a dolgokat. Egyedül jöttem erre a versenyre, mert szerettem az ilyen élményeket egyedül megélni. Most már 3 éve, hogy a szüleim nélkül élek, és megszoktam, hogy egyedül vagyok. Nem vagy ideges? Nem, egyelőre rendben vagyok. Jól van, ne tanulj túl sokat, aludj. Igen, tudom. A családom Majorkáról jelentkezett be. A szüleim és a 7 testvérem. Szia! Szia, Petár vagyok. Rafael. Örülök, hogy találkoztunk. Amikor a hegedű a kezemben van, legszívesebben csak improvizálok. Hegedűsként állandóan ügyelnünk kell a tiszta intonációra, és mindig óvatosnak kell lennünk. Szóval lehet azt mondani, hogy ezzel rossz szokásokat kockáztatok, de egyszerűen imádom. Így tudod a legszebben játszani. Csak az a hang. Igen, ez tökéletes. Szóval csak azt a részt, igen. Hegedűsként az az álmom, hogy körbeutazzam a világot, és mindenhol felléphessek. A virtuózok ebben nagy segítség lehet, hiszen televíziós műsorról van szó. Így kicsit többen megismerhetnek engem, ezért szerintem ez egy igazán jó lehetőség. Szia, Rafael! Hello! Üdvözlünk a színpadon! Köszönöm. Örülök, hogy találkoztunk. Én is örülök, hogy találkoztunk. Ez egy nagyon különleges hely, csodálatos dolgok történnek ezen a színpadon. Micsoda mozdulat! Színész is vagy? Nem, de lehetnék. Mindenképpen lehetnél. Bármelyik filmbe beválogatnálak. Köszönöm. Szóval, hogy érzed magad itt ma? Eleget gyakoroltál, készen állsz? Bizonyos részeket többet gyakoroltam, mint másokat, de úgy gondolom, hogy igen. Kedves zsűri, van esetleg kérdésetek azokkal a részekkel kapcsolatban, amelyeket olyan jól begyakoroltad és készen áll arra, hogy előadja? Szia, Rafael! Ha jól tudom, szereted a kihívásokat. Igen, szeretem őket. Mert egy nagyon nehéz darabot választottál. Igen, de én komoly műveket szeretek játszani. Rendben, nagyon várjuk.
Alig várjuk, hogy hallhassunk téged. Most pedig, hölgyeim és uraim, egy igazi hegedű mestermű következik, amely jól megmutatja a romantikára jellemző kifinomultságot és virtuozitást. Ez a hegedű irodalom egyik legszebb és technikailag legigényesebb darabja. A színpadon Raphael Bleusz. Köszönöm.
Bravo! Kemény párbaj lesz, annyi biztos. Nagyon szoros eredményre számítok. Rafael, csodálatos volt, bravo, bravo! Azt kell mondanom, hogy az én szavazatom egyértelműen a tiéd, ha bár az én véleményem nem igazán számít. De tudom, hogy Andrásé igen. Mi a véleményed a technikai kihívásokról? Megugrotta őket? Igen, a legtöbb kiváló volt. Igazán élveztem a játékodat. A technikai készségeid nagyon jók. Hangzás tekintetében egy kicsivel több színt szeretnék hallani. Egy kicsit jobban mutasd meg a saját egyéniségedet. Köszönöm szépen, gratulálok! Albert, neked mi a véleményed a darabról általában? Nyilvánvalóan Rafael sok érzelmet és érzést tudott közvetíteni nekünk. Számomra nagyon fontos, hogy egy művész higgyen abban, amit csinál, szeresse és szenvedéllyel végezze, amit csinál, és ez rád igaz. És még egy dolgot szeretnék mondani. Úgy tűnik, nem először vagy a színpadon. Nagyon otthonosan érzed magad, és ez ránk is átragad, ami nagyon fontos. Bravo, gratulálok, és csak így tovább. Igen. István, látom, hogy szeretnél mondani valamit. Sok dologgal egyetértek, amit a kollégám mondott. Úgy gondolom, hogy rendkívül kifejező zenei egyéniséged van, ami alapvető fontosságú a sikerhez, és egyébként ez az egyik kedvenc darabom. Öröm volt hallgatni, de talán általános tanácsként azt tudnám javasolni neked, a nehéz részekkel kapcsolatban, mert a nehézség olyan, mint egy ellenség. Ezért szerintem minden nehézség könnyebbé válik, ha megbarátkozol vele. Úgyhogy ha úgy állsz hozzá a gyakorlásnál, mintha a legszebb dallamot játszanád, sokkal könnyebb dolgod lesz. Mert ha valamit túlságosan is akarsz, akkor elkezdesz görcsösen ragaszkodni hozzá. Ezért inkább barátkozz meg vele, és tanuld meg természetesen kezelni. Rafael, nagyon köszönjük. Fantasztikus előadás volt, és annyira, de annyira tehetséges vagy. Rendben, mehetsz a kulisszák mögé, és hamarosan találkozunk. Köszönöm. Úgy látom, megszületett a döntés. Tehát, ha készen álltok, kérlek, szavazzatok a tableteken. Ti döntitek el, ki jusson a virtuózók döntőjébe. Olyan nehéz választani. Nagyon nehéz. Így van. Ugye? Olyan nehéz. Szerinted ki fog nyerni? Fogalmam sincs, ez a zsűri múlik. A zsűri meghozta a végső döntését. Most pedig itt az ideje, hogy visszahívjam a két fiatal osztrák úriembert a színpadra. A három úriember Pietróval együtt. Na azért. Egy kicsit féltékeny is lettem, mert a kulisszák mögül hallottam és láttam, hogy már majdnem lecseréltél Dylanre. Nem, én csak arra gondoltam, milyen jó lenne, ha te, én és Dylan együtt vezetnénk a műsort. Tudod, ő át tudnám venni a helyemet, de én az övét nem. Mindketten lenyűgözőek vagytok. Hát igen. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy veletek dolgozhatok. Félre a tréfával, most komoly pillanat következik. Így van. Most már mindannyian kíváncsian várjuk a zsűri döntését. Őszintén szólva, én nem tudnék dönteni a két produkció között, mert ahogy említettétek, mindketten kiemelkedően játszottak. A döntés megszületett. Lássuk, ki képviseli Ausztriát a döntőben. Az, aki ma este meggyőzte a zsűrit. Nem más, mint Dylan. Csodálatos. Lenyűgöző vagy, gratulálok. Gratulálok, Dylan. Köszönöm. Gratulálok. És neked is, Rafael. Természetesen, Rafael, te is lenyűgöző vagy, ezt mindenki tudja, és most már az egész világ számára is nyilvánvaló. Nos, akkor most már mehettek is a kulisszák mögé ünnepelni. Köszönjük mindkettőtöknek. Köszönjük szépen. Köszönöm, lenyűgözőek vagytok. Most pedig az első elődöntő extra produkciója következik két sztár vendégünk előadásában.
Tonchi Huljic zeneszerző producer, aki több mint 1400 dallal írta be magát a zene történetébe. Valamint egy hang, ami elsőre kettőnek tűnik. A Philippines Got Talent győztese, az America's Got Talent döntőse, Marcelito Pomoy ma este Tonchi Huljic neki írt dalát énekli. A színpadon Marcelito Pomoy és Tonchi Huljic. Sometimes there are artists like me who can find some joy in every little thing. First look at your pale blue eyes, reaching for new heart. With you I can go beyond the sky. I have just found out sometimes you can find some people who can wonder the world, never taste in the spring. First look at your pale blue eyes, reaching for new heart. With you I can go beyond the sky. I have just found out there's a feeling much stronger than a feeling of your love. You're my eternity. Everything that my heart can see. It was always meant to be. Every step that led you in, you are my everything. Some call it destiny. I will call you my family for eternity. You will always be number one. Üdvözlet a kulisszák mögül, már itt is vagyok két versenyzővel, akik a következő országot, Montenegrót képviselik. Mindketten kiemelkedő tehetségek, országuk igazi büszkeségei. Itt áll mellettem Petar, illetve Mitár. Petar gitározik, Mitár zongorázik. Sziasztok fiúk, hogy vagytok? Jól vagyok. Remekül. Először Petar szerepel. Petar, már mehetsz is a színpadra. Sok szerencsét. Köszönöm. Amíg Petar a színpadra ér, ismerjük meg őt kicsit közelebbről.
Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, Petár vagyok. Hogy vagy? Jól, és ön? Remekül. Jó napot kívánok, tiszteletem. Örülök, üljön csak le nyugodtan. A nevem Petár Nikolics. 16 éves vagyok, Montenegróból származom. A nagyapám gitározott, amikor kicsi voltam. Sokat hallgattam őt, és beleszerettem ebbe a hangszerbe. Amikor beirattak a zeneiskolába, én is a gitárt választottam. Most meghallgatnánk? Persze. Kezdheted, ahogy kényelmes. Próbáljuk meg egy kicsit. A célom, hogy világhírű gitárművész legyek. Koncertturnézzak Európa szerte. És szeretném kipróbálni magam tanárként is, valamelyik neves akadémián. Tarts! Így van, figyelj! A zene az, aminek szentelni akarom az életemet. A zene számomra az a mód, ahogy meg tudom osztani az érzelmeimet az emberekkel. Pontosan, ez a tanácsom. Adj bele mindent. Sok sikert kívánok a fellépéseden, fantasztikus lesz. Rendben? Ennyi volt. Nagyon köszönöm. Sok szerencsét. Ez sokat jelent számomra, mert így szélesebb közönséghez is eljuthatok. Európában és a világban is hallhatják a játékomat, és remélem, hogy a legjobb formámat tudom majd megmutatni. Petár, üdvözlünk itt! A színpad már csak rád vár. Nagyon örülök, hogy megismerhetlek. Hogy érzed magad itt? Nagyon izgatott vagyok. Igen? Igen. Nagyszerű érzés itt fellépni. És nagyszerű érzés, hogy ilyen sok tehetséges emberrel oszthatom meg ezt a színpadot. Lássuk, van-e kérdése a zsűrinek, mielőtt megmutatnád, mit tudsz a színpadon? Petár, örülök, hogy eljöttél. Üdvözöllek. Már ilyen fiatalon is kiemelkedő eredményeket értél el. Mi motivál téged a mindennapokban? Szeretek zenét hallgatni. Komoly zenét. Ez inspirál engem. Néha komoly fegyelmet követel, de ha napról napra keményen dolgozol, az mindig kifizetődik. Remek. Ki a kedvenc gitárosod? Milos Karadaglic. Kiváló. És még egy utolsó kérdés. Miért Villaloboszt választottad az elődöntőre Albinis helyett? Mert ez egy rendkívül technikás darab. És szeretném megmutatni mindenkinek, hogy valóban nagyon keményen dolgoztam a technikámon. Remek, köszönöm. Sok sikert. Köszönöm. Petár 8 évesen kezdett el gitározni, és már most Montenegró egyik legtehetségesebb fiatal zenészeként ismerik. A színpadon az egyetlen és megismételhetetlen Petár Nikolics. Sok szerencsét. Köszönöm.
Mintha több gitáron játszana egyszerre. Bizony. Ez lenyűgöző. Bravo! Na hát, Mitár, mit gondolsz a produkciójáról? Tetszett? Igen. Gratulálok, és nagyon kíváncsi vagyok, mit fognak mondani a zsűritagok. Gergely, megtaláltad azt a szenvedélyt, amit mindig keresel? Igen, teljes mértékben, de kicsit gyanakvó voltam az elején, mert nagyon bátor döntés egy ilyen darabot választani, hiszen nem annyira virtuóz jellegű. Éppen emiatt muszáj volt, hogy legyen mögötte valami több is. Pontosan ezért nagyon értékelem, és azt hiszem valóban mély benyomást tett rám. Szóval gratulálok. Köszönöm. Dimás, esetleg kérdeznél valamit Petártól, vagy adnál neki valamilyen tanácsot? Először is szeretnék sok mindent megköszönni Petárnak, mert igazán élveztem az előadását. Tetszettek a pianissimo és a dinamikai árnyalatai. Tökéletes volt. Tele érzelemmel, különösen az első diminuendónál. Hogy is mondjam, sok mindent éreztem. Köszönöm. Olyan gyönyörű ez a darab. Nagyon tetszett. Neked is tetszett? Igen, és különösen, hogy ilyen darabot választasz. Villalobos a műszerzője, és éreztem rajta, hogy sikerült megragadni a Villalobos zenei stílusát, és igazán élvezi is ezt a zenét. Igen. Köszönjük, igazán magával ragadó előadás volt, bravo! Életre keltetted a hangszert. Nagyon köszönjük, gratulálok! Mitár Zsizsics vagyok, 14 éves és zongorázom. Ezen a versenyen szeretném képviselni Montenegrót, a hazámat. 8 éves koromban kezdtem el zongorázni, és azóta már több díjat is nyertem különböző versenyeken. Üdvözöllek, Petár vagyok. Én leszek a mentorod, örülök, hogy itt vagy. Úgy hallottam, valami csodálatos dolgot játszol, igaz? A nővérem, aki most 26 éves, már körülbelül 10 éve készít saját zenét, technozenét, és én is elkezdtem egy kicsikét kísérletezni. Próbálkozom valami újjal, és mint zongorista szeretnék zongorázni, de saját darabokat is komponálni. Hozd létre ezt a szép zenét, amit mi pedig hallgatóként élvezhetünk. Szóval engedd el magad és élvezd ki maximálisan. Hogy érzed magad, most izgulsz? Igen, izgulok. Egy kicsit ideges is vagyok, de... Igen, ez teljesen normális. Tényleg próbáld meg élvezni a színpadot, mert ez csodálatos dolog, hogy mi, klasszikus zenészek, ilyen gyönyörű darabokat adhatunk el. Biztos vagyok benne, hogy élvezni fogod. Csak így magadban, mert látom, hogy nagyon tehetséges vagy. És hidd el, mindent meg tudsz csinálni. Már most is megtisztelve érzem magamat. Kicsit ideges vagyok, de jó érzés.
Amikor a zsűri előtt játszom majd, mivel ők profik, valószínűleg idegesebb leszek, mint egy sima versenyen, mert tudom, mennyire profik. Üdvözlünk, Mitár! Szia! Hello! Üdv! Örülök, hogy találkoztunk, hogy vagy? Jól. Jól? Bizony. Látom, hogy Dimas szeretne feltenni néhány kérdést, mielőtt fellépsz. Szia, hogy vagy? Hogy érzed magad? Kicsit ideges vagyok. Ne légy ideges! Ne légy ideges, minden rendben lesz. Fiatal korod ellenére figyelemre méltó eredményeket értél el különböző versenyeken, ahogy én is a karrierem elején. Hogyan hat rád ez a siker? Hogyan inspirált téged a zenei pályán? Megváltoztatta az életemet. Megváltoztatta az életedet? Igen. Rendben, kérlek, foglalj helyet a stúdió legkényelmesebb székében. Most pedig egy valóban lírai és virtuóz Mendelssohn mű következik, amelyben tökéletesen megmutatkozik a zeneszerző érzékeny szenvedélyes zenei világa. És aki ezt a romantikus remekművet életre kelti, nem más, mint Mitár Zsizsics Montenegróból. Hallottad már játszani a próbák és a gyakorlás során? Meg kell mondanom, nagyon jó a technikája. Rendben. Nehéz darabnak tűnik, mintha az ujjad sosem pihennének. Ez lenyűgöző. Bravo! Bravo, Mitár! Mitár! Megölelhetlek? Rendben, ez annyira gyönyörű volt. Láttam rajtad, hogy előtte izgultál, aztán ahogy leültél, mintha valami átjárta volna a testedet, és gyönyörűen játszottál. Rendben. Dimas, mi a véleményed Mitár produkciójáról? Nagyon jó volt. Van néhány apró kritikai észrevételem, de közel 100%-os volt. Elképesztő volt. Mit érzel a szívedben, amikor ezt a művet játszod? Feszültséget. Mitár, használd a zenét eszközként, hogy megszabadulj a feszültségtől. Hagyd, hogy a zene oldja fel benned a feszültséget, és engedd, hogy szétáradjon. Mert természetesen van feszültség a zenében, de nem szabadna olyan feszültségnek lennie, ami fájdalmat okoz. Olyan feszültségnek kell lennie, amitől vibrál körülötted minden. Igen, azt hiszem, ez jó tanácsnak hangzik, ugye? Ebből erőt meríthetsz. Nem korlátoz, mert te magad vagy az erő. Gergely, te mit gondolsz? Természetes, hogy izgulsz. Arra bíztatlak, merülj el még mélyebben a szenvedélyben. Ne félj, ha ideges vagy a koncert előtt. Szerintem ez teljesen rendben van. Mitár, csodálatos tanácsokat kaptál a zsűritől. Remélem, hogy megfogadod őket. És nagyon köszönjük a valóban gyönyörű produkciót.
Köszönjük szépen. Én is köszönöm. Köszönjük. Köszönjük. Kedves zsűri, tudom, hogy jó lenne egyszerűen csak hátradőlni és élvezni a produkciókat. De most bizony eljött a döntéshozatal ideje. Eljött a pillanat. El kell döntenetek, hogy a két versenyző közül ki jusson tovább a döntőbe. Petár, az imént láthattuk, hogy Mitár rengeteg hasznos tanácsot kapott a dicsérő szavak mellett. És te is. Sok dicséretet és elismerést kaptál, de emellett számos hasznos tanáccsal is elláttad. Mit gondolsz, milyenek most az esélyeid arra, hogy megnyerd ezt a párbajt? Nem tudom, azt hiszem 50%. 50-50. Jól van. Talán van esélyem, de már nagyon izgatott vagyok. Várod, hogy kiderüljön? Igen, hogy kiderüljön az eredmény. Mi is izgatottak vagyunk, szóval tudod mit? Menjünk együtt a színpadra, és lássuk, hogy döntött a zsűri. Menjünk. Üdv újra a színpadon, uraim! Örülök, hogy újra itt vagytok. Én nem különben ida. Igen, bravo! Pietro, azt hiszem, el kell kezdenünk számolni, hány lépést teszel meg egy műsor alatt. Tudod, nem fogod elhinni, de már el is kezdtem. Innen a backstage-ig 156 lépés. Most viszont kicsit kisebb számokkal dolgozunk, mert 8 zsűritagunk van és 8 szavazatunk. Ne felejtsük el, hogy Keller András szavazata 2-t ér, így még nagyobb súlyt kap az ő döntése. És ha már a döntésről beszélünk, megvannak az eredmények. Nem sokára megtudjuk, ki képviseli Montenegrót a virtuózok döntőjében. Hamarosan kiderül, ki csatlakozik Magyarország, Szlovénia és Ausztria továbbjutóihoz a nagy fináléban. És a döntős nem más, mint Petár. Gratulálok! Gratulálok, Petár! Neked is gratulálok. Gratulálok, nagyon szép munka volt, csodálatos vagy. Szóval csak így tovább. Rendben? Nos, eddig 4 országot láttunk. Ez azt jelenti, hogy még egy hiányzik, mégpedig Szerbia, természetesen. A nevem Vuk Petrovics, 20 éves vagyok. Szaxofon tanulok az Újvidéki Művészeti Akadémián Szerbiában. Számomra a szaxofon igazán különleges hangszer, mert annyira más, olyan egzotikus. Megvan benne az a kettősség, hogy egyszerre tud erőteljes, dinamikus lenni, de ugyanakkor képes lágy, szomorú, meghittebb dallamokat is megszólaltatni. Számomra a színpadon állni mindig varázslatos élmény. Egyszerre hallatszanak benne az erő és a győzelem boldog dallamai. Ugyanakkor megjelennek néha a keserűség, a bánat és az összetört álmok és összetört szívek dallamai is. Tetszik, ahogy formálod a dallamokat, és ahogy bánsz a dinamikával. Neked mi a véleményed? Az első próba után szerinted min kellene még dolgozni? Szerintem egész jól eljátszottuk. Úgyhogy igazából csak annyit javasolnék, hogy élvezd az egészet. Nagyon sokat jelent számomra, hogy itt lehetek a virtuózokban, hiszen ez valójában az egyik első nagy nemzetközi versenyem, ahol tévében szerepelhetek, más országokból érkező versenyzőkkel együtt. Ez a verseny számomra egy nagy ugródeszka lehet az álmaim felé. Lehetőséget ad arra, hogy megmutassam, mit tudok, hogy új embereket ismerjek meg, akik talán hozzásegíthetnek ahhoz, hogy sikeres művészé váljak. Szia, Vuk! Üdvözlünk a virtuózok csodálatos színpadán! Köszönjük, hogy itt vagy velünk. Köszönöm, hogy itt lehetek. Részünkről a szerencse. Említetted, hogy a szaxofon iránti szereteted akkor kezdődött, amikor egy bizonyos dalt hallottál a rádióban, igaz ez? Igen, igaz. Emlékszel a pillanatra? Emlékszem a pillanatra. Sajnos a dalra nem emlékszem. Valaki szaxofonozott. Nagyon szép volt. És azonnal beleszerettem. Az apám, aki maga is zenész, természetesen észrevette, hogy felfigyeltem rá, és megkérdezte, szeretnéd kipróbálni? Én persze igent mondtam. És ez valahogy
örökre megváltoztatta az életemet. Még mindig tart a szerelem? Igen, egész életemben szeretni fogom. Azt hiszem, mit kell lennie? Látom rajtad az érzelmeket. Ha nem tudnám, hogy a szaxofonról beszélsz, simán azt hinném, hogy valódi szeméről van szó, annyi érzelem van a szavaidban. Ez gyönyörű. Igen, nagyon szép. Köszönöm. Nos, Albert, van kérdésed? Igen. Először is, Book. Úgy hallottam, hogy édesapád operaénekes. Placido és én tudunk erről ezt-azt, hogy milyen érzés ez. És azt is hallottam, hogy ő és a testvéred hatással vannak a zenei fejlődésedre. Hogyan inspirálnak téged? Már az is elég inspiráló, hogy önmagukat adják. Hiszen édesanyám zongorán játszik, édesapám pedig operaénekes. Így egyszerre kaptam tőlük a zongora gyengétségét, valamint az opera lendületes, magával ragadó erejét. Én pedig mindezt valahogy összegyúrom. Szép, szép. Alig várjuk, hogy hallhassuk az előadásodat. Köszönöm szépen. Bizony, alig várjuk, hogy hallhassuk. A Café 1930 felidézi a tangó szenvedélyes és melankólikus hangulatát. Visszarepít bennünket egy olyan korba, amikor a zene a kávéházak falai között mesélt szerelemről, vágyakozásról és az élet szépségeiről. Alig várom, hogy lássam a produkciódat. Beszélni azt tud. De lássuk, bizonyítani is képes-e. Mit gondolsz eddig? Nagyszerű darab, nagyon szeretem. Nemrég játszottam gitárkísérettel is, hegedű gitárátiratban, az egész darabot. Szóval ismered a darabot? Igen.
Bravo! Uros, mi az első benyomásod az előadásáról? Igazán remek volt. Vuk, hát ez gyönyörű volt. Őszintén szólva úgy éreztem, a szívem táncolt a zenéd ritmusára. Pontosan ezt váltja ki Piazzolla zenéje, igen? István, te is kedvet kaptál a tánchoz, amikor hallottad ezt a darabot? Nagyon jó volt, tényleg. Really good. Csak egyetlen dolgot mondanék még. Mindaz, ami benned van, amit érzel, a gondolatok, az ötleteid, engedd őket bátran jobban kibontakozni. Tekerd még feljebb a hangerőt, érzelmekben és kifejező erőben egyaránt. Tökéletesen csinálod úgy, hogy nyugodtan engedd ki magadból, akár 2-3-szor ekkora intenzitással is. Rendben van. Nagyon jó volt. Egyetértek Istvánnal. Én is el tudnék képzelni még egy kis pluszt. Talán nagyobb dinamikai kontrasztokat. Mert ez a hangszer annyira különleges, hogy a közönség már eleve hozzászokott a kifejezőbb dinamikához és a színek gazdagabb váltakozásához. Teljesen el tudom képzelni, hogy képes lennél még többet kihozni ebből a hangszerből. Rendben, ezt észben tartom, persze. Én igazából pont ellenkező véleményem vagyok. Fel is írtam magamnak, hogy mennyire tetszett a játékodban megjelenő dinamikai gazdagság. Számomra ez nagyon meggyőző volt, és nagyon élveztem a szenvedélyes játékodat. Köszönöm. Most csatlakozz a többiekhez a színfalak mögött, de hamarosan újra látjuk egymást. Köszönöm. Köszönjük. Üdv újra, Vuk! Szia! Nos, Vuk, csodálatos előadás volt. Sikerült megnyerned a zsűrit. Nem csak a zenével, hanem már előtte is, mert nagyon kellemes a színpadi jelenléted, és nagyon jól beszélsz. Szóval gratulálok. Köszönöm szépen. Most pedig itt az idő, hogy te színpadra lépj. Te zárod a ma esti előadást, ahogyan ezt az első elődöntőt is. Hogy érzed magad? Készen állsz? Nagyon izgatott vagyok, igen. Rendben. Hát akkor indulhatsz a színpadra. Köszönöm szépen. Urald a színpadot. Sok szerencsét neked is. Köszönöm. Hajrá! Most pedig ismerkedjünk meg egy kicsit közelebbről Urossal. Üdvözöllek, Uros! Szia! Örülök, hogy itt találkozunk Budapesten. Uros Adamovics vagyok, jelenleg Ausztriában élek, a Gráci Művészeti Egyetemen tanulok. Emellett ösztöndíjasa vagyok a Liechtensteini Nemzetközi Zenei Akadémiának. Mit gondolsz az öcséd művészetéről? Nagyon örülök, amikor látom azt a lelkesedést és a kitartást, amivel csinálja. Emellett persze ott van a hangszer iránti szeretete is. A bátyámmal, Nebojsával érkeztem. Ő festő, és a támogatása sokat jelent nekem. Vele nyugodtabbnak és magabiztosabbnak érzem magam. Hamarosan Uros színpadra lép, de előtte itt tartunk egy kis próbát. Nebojsa, köszönjük a támogatást. Köszönöm, sok sikert! A zene születésem óta körülvesz, még az anyamében is, mert a bátyám már akkor is harmonikázott. Miért választottad ezt a kompozíciót? Azért választottam ezt a darabot, mert kapcsolódik Magyarországhoz és a magyar cigányzenéhez. Vannak benne virtuóz részek és igazán technikás. Nagyon nehéz, de gyönyörű. A zene nagyon sokat jelent számomra. Leginkább azt szeretem benne, hogy képes megállítani az időt és felébreszt valamit a hallgatóban. Több közelgő koncertem van Európa szerte, és néhány nemzetközi versenyre is fel kell készülnöm. A jövőben hegedűművészként képzelem el magam. Szólóban és kamarazenészként is szeretnék fellépni világszerte. Itt van Uros. Üdvözlünk a virtuózok színpadán. Köszönöm. Hogy vagy? Remekül. És nagyon izgatott vagyok. Én is nagyon izgatott vagyok, hogy hallhatlak játszani, és emiatt a különleges este miatt. Kivel érkeztél ide? Van veled valaki, aki támogat? Igen, a bátyám itt van, igen. És ő játszik valamilyen hangszeren? Nem, ő festő. Festő? Igen.
Ez fantasztikus. Látszik, hogy a zsűri tagjaink valóban minden egyes versenyzőnek szívből szurkolnak. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy van-e esetleg bármilyen kérdésük, mielőtt belekezdenénk. Szia, Uros! Kérlek, meséld el nekünk, hogy miért jelentkeztél a virtuózok versenyre, és milyen várakozásokkal érkeztél. Ez egy remek lehetőség számomra, hogy egy nagyszerű zsűri előtt lépjek fel, és hogy új közönséggel ismerkedhessek meg. Ez egy fantasztikus lehetőség a fiatal művészek számára. Igen, és mit fogsz előadni nekünk? Ma este Ravel cigányját fogom előadni. Ó, az egy fantasztikus darab. Jó muzsikálást. Köszönöm szépen. Készüljenek fel, mert ez a darab garantáltan felvillanyozza a színpadot és elbűvöli a közönséget. Köszönöm. Tiéd a színpad. Eddig mi a véleményed róla? Nagyon jó, nagyon összeszedett. Igen. Remek. Nagyon jó. Pizzicato. Van itt minden.
Bravo! Hűha! Ez aztán egy elképesztő előadás volt. Hát igen. Bravo! Köszönjük szépen, gyönyörű volt. Csodálatos előadást hallhattunk, Uros. Azt hiszem, pontosan egy ilyen produkcióra volt szükségünk, hogy méltóképpen lezárjuk a ma esti fellépéseket. Ez kellett ide, ez volt a pont az íre. Szóval köszönjük. Biztos vagyok benne, hogy a zsűri élvezte. Kezdjük Istvánnal. Be kell valljam, imádom ezt a darabot. Nagyon tetszett, ahogy felépítetted az egészet, különösen azért, mert ezt a darabot igazán nem könnyű jól felépíteni. Nagyon jól sikerült, és emellett még a figyelmünket is végig fent tudtad tartani. Mit gondolsz? Ehhez a darabhoz tényleg minden kifejező eszközödre szükség van. Úgy érzed, elégedett vagy a hegedűddel? Elégedett vagy a vonóddal? Vagy lehetett volna valami máshogy? A vonommal nem vagyok elégedett. Kicsit úgy éreztem, hogy talán lehetne egy kicsit feszesebb, vagy maga a pálca lehetne egy kicsit stabilabb, mert néha egy kicsit kompenzálsz a testeddel. De ez csak egy apró dolog, amiről csak mi tudunk. Talán akad majd valaki, aki tud segíteni, hogy egy jobb vonód lehessen. András, te hogy láttad, és mit gondolsz erről? Hibátlan volt? A vonóról? Ez valóban nagyon fontos kérdés. De képes voltál átadni a zeneiségedet, a fantasztikus tehetségedet. És maga az egész darab egy igazi élmény volt, magával ragadó utazás. Valódi zenei utazás volt. Ráadásul technikailag is rendkívül magas színvonalú volt az előadásod. Szóval gratulálok. Bravo! Köszönöm szépen. Hű, micsoda dicséretek ezek. Biztosan jól esik ilyeneket hallani. Dimas, szeretnél esetleg mondani valamit az érzelmekkel kapcsolatban? I just want to comment. Csak egy idézet a Mortal Kombatból. One word from Mortal Kombat. Ez halálos volt. Fatality. Hűha! Tökéletes volt. Hibátlan győzelem. Mindenkinek tetszett. Bravo! Bravo! Kedves zsűritagok, elérkezett az utolsó alkalom, hogy meghozzátok a döntést, kik juthatnak tovább a döntőbe. És az az érzésem, hogy ez talán az este egyik legnehezebb döntése lesz. Hiszen hogyan is lehetne összehasonlítani Vuk szaxofon játékát Uros hegedű játékával? Mindkettő csodálatos volt, ráadásul annyira egyedien játszottak. Rendben, eljött az idő. Tiétek a döntésjoga. Látom, hogy ez most különösen nehéz lesz, és egyáltalán nem irigyellek benneteket, hogy választanotok kell a két kivételesen tehetséges fiatal közül. Kérlek, szavazzatok a tableteken. Nos, Vuk, néhány perce, miközben Uros játszott, bár valóban fantasztikus volt az előadása, te mégis azt mondtad, úgy érzed, komoly esélyed lehet a győzelemre. Most, hogy hallottuk a zsűri véleményét és dicsérő szavait is, változott-e a véleményed, vagy még mindig úgy gondolod, hogy te nyerheted ezt a párbajt? Még mindig azt gondolom, hogy képes vagyok rá. Bár teljesen más érzelmi világról van szó kettőnk esetében. Majd meglátjuk, hogy a zsűri melyik érzelmi világot tartja vonzóbbnak. A cigánytáncot vagy az én szenvedélyesebb darabomat. Has everybody voted? Igen. Rendben, megvan minden szavazat. Köszönjük. Szeretnétek tudni a zsűri végső döntését? Igen, halljuk. Rendben, nos akkor menjünk, de ne csak ketten. Szeretném megkérni az összes mai versenyzőt, hogy fáradjanak fel hozzánk a színpadra és hallgassuk meg együtt a zsűri végső döntését. Szóval kérem, mindenki csatlakozzon hozzám és Vukhoz. Menjünk a színpadra. Gyerünk! Hölgyeim és uraim, fogadják nagy szeretettel Pietrót és a ma este valamennyi csodálatos tehetséges fellépőjét. Köszöntünk titeket! De jó újra együtt lennénk a színpadon veletek, és a ma este összes nagyszerű fellépőjével. Ida, hadd mondjam el, hihetetlen megtiszteltetés volt veletek tölteni ezt az estét. Igen, gratulálunk!
Izgalmas este volt, és közben közelebb is kerültünk egymáshoz, hiszen a zene egy olyan egyetemes nyelv, amely mindannyiunkat összeköt. De most lássuk, ki kapja meg az utolsó helyet a döntőben. Vajon ki csatlakozhat a már tovább jutott 4 tehetséges döntőshöz? Ki lesz az 5.? Az 5. döntős. Ma este. Aki a végső párbaj győztese. Uros! Gratulálunk, Uros! Gratulálok én is, Uros. Le a kalappal! Gratulálok nektek! Hölgyeim és uraim, íme az első 5 döntős. Gáspár Kelemen, Lukász Grum, Dylan Russell, Petar Nikolic és Uros Ádámovics. Gratulálok mindannyiotoknak! Igazán büszkék lehettek magatokra. Most pedig következzenek azok az ajándékok és külön díjak, amelyekről az imént már szó esett. Először is minden elődöntős versenyző ajándékba kapja a mai fellépések felvételét. A Virtuózok nemzetközi komoly zenei tehetségkutató jubileumi évadának alkalmából külön díjjal jutalmazzuk Rafael Blőz, Csákvári Bence és Leonard Kubál versenyzőket, elismerve kivételes tehetségüket. A Virtuózók a klasszikus zene jövője továbbra is elkötelezetten támogatja a fiatal tehetségeket, és világszerte ünnepli a klasszikus zene értékeit. Ezzel véget ért az első elődöntő, és ismét bebizonyosodott, milyen sok csodálatos fiatal tehetség viszi tovább a klasszikus zene örökségét. Gratulálok minden továbbjutó versenyzőnek, és természetesen a fantasztikus zsűrinknek. Köszönöm szépen, hogy vállalták ezt a nehéz feladatot. Ez a taps a tiétek. Mit is mondhatnék még? Varázslatos este volt. És bár szomorú vagyok, hogy vége, már alig várom a jövő hetet, amikor újra találkozunk. Így van, addig is viszontlátásra, találkozunk egy hét múlva. Viszlát, auf Wiedersehen, arrivederci, és viszontlátásra Budapestről. Viszlát. A Virtuózok következő adásában folytatódnak az izgalmak. Annyiféle hangszín, érzelem és energia árad felénk, hihetetlen. A szíved nekünk énekelt. Hihetetlen. Nagyon élveztem. A zsűrihez csatlakozik a magyar művészeti élet meghatározó alakja, K.L. Csaba. Ti vagytok a következő generáció. És a 3 tenor legendás tagja, José Carreras, aki ráadásul egy különleges produkcióval is készül. Csak 11 éves, mégis mestere a darabnak. Újabb lenyűgöző párbajokat láthatunk. Csodálatos volt. Fantasztikus interpretáció. Ez több volt egy egyszerű koncertnél. Fenomenális élmény. Lehetne, hogy soha ne érjen véget. És az is kiderül, ki az újabb 5 versenyző, aki tovább jut a döntőbe. Kedves zsűri, bajban vagytok? Titokban abban reménykedtem, hogy rosszul fogsz játszani, hiszen itt volt velünk a legaranyosabb, legtehetségesebb kislány is, és annyira reméltem, hogy rosszul fog játszani, hogy egy kicsit könnyebb legyen a döntés. A zsűri döntése alapján az a csodálatos tehetség, aki tovább jut, nem más, mint... A műsor fő támogatója az MVM. A műsor támogatója a MET csoport. A műsor támogatója a Kulturális és Innovációs Minisztérium. A műsor és a tehetségek kiemelt támogatói. A műsor támogatói